Hát szép jó napot kívánunk ezen a csodálatos, szép szombati napon. Nagyon szép, tiszta az ég, aratnivaló idő van. De hát mi még nem aratunk, mert még csak a kombányt csináljuk. Köszöntünk benneteket a Horváth Gazdaság csatornáján. Kis csapattal ketten. Vasárnap meg nem dolgozunk, mert vasárnap a tyúkhúslevesbe a tyúklába való. Igen, hallottátok, úgyhogy mese nincs. Na, szóval csináljuk a kombányt, készítjük az aratásra. Egy-két apróság van, nem olyan nagy vasszisz. Aztán majd valami beszarik, akkor közben megcsináljuk. Már be is szart, az a baj, még el se kezdtünk aratni, de már beszart valami. Dehogy szart be. A TMK-záshoz nem beszarás, kisfiam. Beszart, Mondjuk egy ilyen... Ezt inkább úgy gondoltuk, hogy most cseréljük ki, nem menet közben, szóval a ratás közben. Ott a spicer az előbb kerested, látod? Itt taposol rajta. Úgyhogy ott van már fönt az új, félig. Közben egy csináljuk. Dobjuk vissza. Jövő héten meg megyünk Dubajba. Igen. Hát ott érik a magyaroszt, azt kellene kombálni. Ja, ezért fölállunk a repülőre, tetejére. Ja, és onnan... Ejtőernyővel leugratunk a kombányra, ja. a tábla közepébe. És belülről kifele aratunk. Igen. Na. A dűlő a vége. Na, hát akkor úgy állunk, hogy az égszí fönn van, az új égszí, visszaspanolva a variátorszí is. Még majd csak meg kell forgatni, megpróbálni, megpörgetni. Kicseréltem ott a magfelhordó csapágyat. Láncon is egy kicsit húztunk túl, a kalász visszahordón is húztunk egy csöppet. Dobot kipucoltuk, hogy ne rázzon. És a következő az az, hogy ki kell cserélni ott a lánckereket. Akkor először is hozunk egy 19-es kulcsot, meg azt mondjuk a lánckerék, az előbb volt egy 19-es kulcs. Kicsit túllázított. Matyi már Ferdét hátra döntötte a napraforgó kukorica adapterhez. Szuper. Lehet, hogy kellett volna még egy kulcs. Az előbb se láttam itt, de itt van egy ilyen kis nyomi. Ellen tartani jó lesz. Na most teszem, értem. Eddig ez könnyedén ment kézzel. Na. Csak megadja magát. Ez az. Jó. Maradj ott. Ez ide van.
A levegő fönt lett hagyva. Kicsit lepucolja. Könnyebben csúsz. Ez az. Így. És akkor ezt meg ide alulra. Meghúzzuk. Lassan már vége lesz ennek a láncnak is. Ez. Így jó, kérem. Oké. Még akkor annyi, hogy itt ezt kell visszanyomni felsőbe. Ez az. Libegő hengert ezzel lehet följebb állítani. Most ez már biztos, hogy könnyen fog menni. Azért csak matek szaknak megadja magát. Egy. Libegő henger felső pozícióba állítva. Hát még jó, nem lóg. Oké, franyó. Akkor lánckerék. Na, szép jó napot! Fölkerült az asztal a gépre. Még csak egy problémánk van, hogy a kocsira... Valaki megfogta zsíros kézzel a tömlőt. Igen. Kocsira rakás nem passzol, mert nem fér be a kerék, meg a vágóasztal szája közé a ferde, és ezért most kell ide tennünk egy 15 centis magasítást, egy bakot, ami megemeli a kocsin, és akkor könnyedén föl lehet venni. Ugye? Mindig az alakítás, újítás. És akkor passzolni fog. A Mátyás vágja, itt ez egy 100-as váz, ez egy gyöngyváz, mind ami alatta van. Na, ebből meg egy 100-as húvasat ráfordítunk, az pont 150 mm, és akkor annyi már elég lesz a magasításnak, azt meg oda fölvarjuk az adapter aljára, és kész. 600 km hosszúval. Na, úgy néz ki a helyzet, hogy lebontottam most itt ezeket a burkoló lemezeket, megnézni mi a stájc. Hát az öreg adapterünkön az úgy nézett ki, hogy ugyanezek a hajtásházak vannak azon is, csak azon meg volt csinálva, hogy itt a fedél zsírozhat, zsírzógomba el volt látva, hogy ne kelljen lebontogatni a fedelet és új zsírt tömni bele, nem közvetlen mindjárt zsírzóval. Úgyhogy akkor úgy döntöttem, hogy én is
Tehát most ezen is megcsinálom, úgy, mint a régén volt. Azon csak rányomta az ember a zsírzót. Szezon elején megtöltöttük a hajtóműházat új zsírral, és akkor hadd szóljon. De nem nagyon volt lebontogatva a lemez, vagy nem tudom, nem látszott rajta. Na most én lebontottam az összeset, leszettem az összes fedelet, és akkor Mátyás már gyártja a bakot alá, hogy a kocsira passzoljon. Én meg közben ezeket a záró fedeleket kifúrkodtam, és akkor 2,5-es fúróval. Jó van, jó beégeted. De ott figyeld fölülről, ott ne vard meg. Itt nem? Hát akkor nem tudod fölfektetni rendesen. Ja. Hát majd lecsiszolom. Hát ha megvarod, akkor csiszód le. Egyenesre. Na. Haladjunk szépen sorba. Ez a kis ferde legyen itt szélén. Ez a gyárba, aki kitalálta, hogy ez egy ilyen csillagfejes csavarhúzó, még nem lehetett egy sima hatlapfejűvel, úgy kell fogóval leszedni, mert ugye nem igen sűrűn szedegették le ezt a lemezeket, berakódik ide a dzsuva, berohad a csillagfej, és már nem is lehet leszedni, csak patentfogóval, hogy hívják azokat a csavarokat. Készen van az összes, fönn van. Úgy látom, a zsírzó üres, el kell menni, megtöltjük. Aztán hagytunk itt magunk után dzsuvát a kombányról. Szép jó reggel! Mondhatnánk azt is, de hát már reggel az elmúlott. Lassan 10 óra lesz. Tanakodtunk itt reggel, hogy mi legyen, mert ja, fél 10 van még csak. Elkezdett csöpörögni a... Ja, azt hittem már 10 óra. Elkezdett csöpörögni itt az eső. Micsoda? Aztán közben itt egy kormányhidrolika szervó tömlő is. Hát... Yeah, jó lesz. Folyam, akkor meg majd folyamkozva. Hát ne folyjon. Két választási lehetősége van, vagy föl, vagy Kormányhidrolika tömlő szivárgott, és akkor úgy gondoltuk, hogy inkább kicseréljük, mint hogy parátás közben elhúgyozza magát. Még mielőtt kimegyünk, azt hát most fúj a szél, süt a nap, meglátjuk, hogy mi lesz. Ha így állt össze a szekér, Mátyás lakatos mester megcsinálta, még le is pingálta egy kicsi szürke föstékkel, és akkor így fölbírom venni. Csinált nekem egy gardántartót is, hogy ne kelljen drótozgatni itt a gardánt. De azért drót az mindig jó, ha van az embernél, így van. Drót az mindig kell. Főnök meg kukoricát mer. Azt mondta, hogy ha rosszak leszünk, akkor
rátérdeltet minket a kukoricára. Ja. Ha kint a szegélye egy kicsit leverődött. Itt van már a olcsó alkatrészek a kukorica adapterjavításhoz, ha befejezzük a napraforgót. Nem volt drága, csak amit itt láttok, ez 600 000 forint volt a két henger, 12 darab forgókés a nagy hengerekre. Mi? Én is úgy jártam, mint a... Ja, igen, mellé dobtad meg a 6 darab állókés, meg 2 kis henger, mert ki van menve a másikokból a borda. Ez kerek 600 000 forint volt. Úgyhogy nem kell csodálkozni rajta, hogy minden milyen drága. És ez még nem is gyár, hanem után gyártott. El fogunk kezdeni alkatrészt gyártani. Persze. Akkor benne vagyunk. Hát elég zöld még a szár. Már nem várunk tovább, mert hétvégére sok esőt mond, úgyhogy remélem be is jön, mert földnek nagyon kellene. Mondjuk ez kicsit zöldebb, mint a többi, mert ez jó megritkította tavasszal a bogár, sokat kievett, és azért lett ilyen ritka. Nagy tányérok vannak, de azt a hiányt nem kompenzálja, azt az állomány hiányt. Látom, hogy vadak is voltak, menne egy kicsit körülnézni. Ez ilyen. És érdekes módon, hogy jobban szereti a napraforgót, mint a kukoricát, amit no-tillbe vetettünk, napraforgó, ott előtte ott próbálgattuk a vetőgépet beállítani, a szakaszolást, és valami régi kukoricamagot tettünk bele, és a kukorica, hát gondoltam, ott nem érdekes, majd kipróbáljuk, úgyis kivegyszerezzük a kukoricát a napraforgóból, és a kukorica gyönyörű szépen kikelt, és a napraforgót meg csontrasz, az 1,3 hektár
csontra kiette, úgyhogy azt még egyszer el kellett vetnünk, úgyhogy ledeszikáltuk azt is, mert már a vize engedte, de viszont még az nem elég száraz, úgyhogy azt majd lehet, hogy egy hetes eltolással tudjuk talán, vagy még lehet, hogy tovább is kell várni vele, hogy száradjon, mert az 16-os volt, ez 8 körül van, úgyhogy ahhoz képest, hogy mennyire zöld a szár, jó a szem, a szem az jó benne. És érdekes, hogy itt fönt a domboldalon ette meg jobban, látszik, hogy hát hiányos, teljesen hiányos. És ez a két tábla, vagyis 3 tábla, amiben nagyon kárt csinált, tehát hogy nagyon megritkította az állományt. Tehát ami többen 40 000 fölött volt, azt meg kell hagyni, azt nem érdemes újra vetni. Úgyhogy hát ilyen 2,5 tonna körül mutatja a gép. Nagyjából tegnap bekalibráltuk, úgyhogy ez talán a valóságot mutatja. De ahogy elnéztem, egy-két helyen a madarakat is megetettük, hogy a fele tányérban nem volt szem. Hát most az ember ilyenkor legyen elég okos, hogy várjon még, ne várjon meg. A madarak is eszik, de ki tudja, mi lesz a hétvégén, mond valami frontot, vagy akármit leburítja itt nekünk egy vihar, egy rossz idő, akkor inkább levágjuk. Van vissza. Ha ezt most befejezzem, akkor még 26-27 hektár van még vissza. Főnök meg a ifjú padawan elmentek, levitték az autót, az első autót, mert tegnap már levágtunk 10 hektárt. Az erősebb volt mindez, az 4 tonna körül, vagy még lehet, hogy több is volt, pedig aztán az gazosabb volt. De hát majd a végeredmény, majd meglátjuk, mi lesz a végeredmény. Itt azért, ahol nem ritkított annyira meg, itt egész jó. Itt mindjárt fölmegy 3 fölé a mérő. Hát hiába tettük a 12 kg force-t mellé, valamennyire hatásos volt, de nem volt annyira ezek szerint jó. És mindenhol, ahol főleg ugye az a rész volt a ritkább, jobban még, ennél ritkább. Mindenhol ott volt a nagyobb kár, ahol a szomszédban vagy gabonatorló volt, vagy gyepesi, mint nekünk ott a Lucerna például. Fölül is valami gabona volt, és azokon a táblákon ott volt a nagyobb kár. Tétel. Hát most majd jövőre valamit kitalálunk, hogy
mivel tudjuk megfogni ezeket a bogarakat. Már utána néztünk már egy-két dolognak, egy-két praktikát be lehet vetni, régi praktikát. Tehát majd meglátjuk. De ugye tavasszal elég vontatottan is kelt, nem tudom, környében mindenkivel, akivel beszéltem, mindenki panaszkodott, hogy nagyon vontat, pedig mi aztán mi tényleg később is, hát annyira nem később, de viszont megvártuk, hogy pluszba menjen a talajhőmérséklet, mert volt, aki a 0 fokosba, meg a -1 fokosba is elvetette, mi azt azért nem mertük. Hát minden évben tanul az ember, próbálkozik, de hát ez van. De két egyforma év soha nincs, sosincs. Mert hogy tavaly tanulunk valamit, vagy az idén tanulunk valamit, az idén próbáljuk úgy csinálni, aztán kiderül, hogy mégse jó, mert éppen most a másképp van. Más akadály van. Készen is vagyunk ezzel a 4 hektárra. (2,58-2,6-ra mondja az átlagot. Én ezzel meg vagyok elégedve, ahhoz képest, hogy tavasszal azt hittük, hogy semmi nem lesz belőle, olyan későre is kelt ki. Aztán utána még jöttek a galambok, még azok is megcsipkedték, tehát volt itt minden. Láttam a neten egy-két kombányos felrakta a nagy 5-6 tonnás, 4-5-6 tonnás napraforgókat, hát gratulálok neki, örülök, hogy nekik jó lett legalább. Ez nem nagy darab, volt 4 hektár, 4,1. Volt egy-két rész, ahol itt persze ezen a részen, ahol erősebb volt, és ott arra főfele, ott a domboldalon, ott ettek én. Hát itt meg ez a nagy üres folt, ahol kivitte a víz. Nem tudom, mióta itt megcsinálták a betonutat, azóta állandóan megállít a víz.
ott vannak már. Na. Hát nézzük meg az időjárást, mit mutat. Szánkrop mit mutat. Ó, szombat, vasárnap 19 mm, szombat 3 mm vasárnap, és még holnapra is mond 3,6-ot, de azt mondja azt. Délutára mondja, hogyha véletlenül ma nem tudjuk befejezni, akkor még holnap talán délelőtt. Hát az a kis 1,3 hektár, ami meg a no-till-es kísérlet, azt meg majd később 1-2 hét múlva levágjuk, mert az 16-os volt még az este, amikor befejeztük ott mellette. Az a 10 hektár is 9, valamennyi, nincs is 10. Az is úgy nézett ki tavasszal, hogy újra kell vetni, aztán hát csak összeiperkedte magát. 3 tonna fölött lett ott is. Úgyhogy nagyon az idén ez a napraforgó téma, ez a franc tudja, nem az igazi volt az idén, vagy lehet, hogy valakinek igen, de nekünk nem. Sok oka lehet neki, de megpróbálunk rányavigálni a kocsicskára. Levesszük a kormányt. Fagytál. Ja. Szárat ide begyűrte. Azt a leborult szívár végig. Ezért ez a ritka napraforgó, hogy ritka nagy szára van neki.
Megnézzük, hogy állunk. Ki kell pucolni, mert nem fog beakadni. Tele van hosszal. Nem jó íze van ennek a gaznak. Talán jó is. Kezdjük. Szuper! Velem! Nincsenek elrakodva a rosták. Most jó. Ott van az a 200 lókikor. Hát tavaly szoktunk vele, mert állandóan teleraktok. Ládákat kellett kisebb lukurra cserélni. Oda csináltuk a lapátokat, van gyáriba, de mi masszívul megcsináltuk. Meg az utóverőre rászereltünk egy hosszabbító lemez, hogy ne bírjon annyi mocsok lejönni. És akkor így ezekkel az átalakításokkal így most jó megy. Egy kis plé nem ártan ennek az orsónak.
Köcsörjük meg. Szóródó áruért 50 000 a büntetés. Gondolom ezt ti is tudjátok. A szóródó áru 50 000. Megyünk tovább. Naptárat bezárjuk. Haladjunk. A kocsit azt lehet, hogy bezárom. Még mielőtt itt valaki akciózna benne. Itt elég nagy a forgalom. Kutya sétáltatoktól kezdve bánatom se tudja, kik járkálnak még erre. Jó van akkor. Tehát haladunk, csináljuk. Ez picit jobb, mint a Michelin'i darab, az előző darab is jobb volt, az is kb. 3-ra jött ki az átlag, már kicsit több mint 3, majd meglátjuk a végére, hogy ez mennyi lesz. Hát most 2,7-et mutat, de hát menet közben, ez még a dülőt szedtem eddig csak le. És ott kicsit lecapáltak a vadak, meg vaddisznók kiturkálták. Meg a széle picit gazosabb volt, ritkább volt, de itt már bent egész jónak néz ki. Itt már mutogat 4 tonna fölött is a mérő. Hát majd meglátjuk, hogy mit mutat. Meg lennék elegedve egy 3 tonnával, hogyha kijönne az átlag. Úgyhogy nyomjuk neki, mert délutánra, holnap délutánra mondja az esőt. Szenkrop mondja az esőt, meg a másikak is, másik appok is. Hát majd meglátjuk, mi lesz. Remélem, hogy nem túl ki velünk az idő. Amúgy nagyon kellene az eső. Ezek a szárazföldnek most mellettem is vetnek a... Szerintem árpát vetik a srácok, vagyis egyedül veti egy jó ember, új petrei gazdák. De úgy porzik a föld utána, hogy ilyen kilométeres porcsik van. Jó száraz a föld, kellene az eső. Most ez is, hogyha le tudnánk aratni időben, utána kapna egy jó esőt, akkor utána lehetne belevetni. Vetni a buzát majd. Hát csak legyen egy kis eső. Imádkozzunk az esőért.
De hát majd meglátjuk. Akkor a mai utolsó ürítés. Minden jármű tele van. Mára befejeztük. 22:45. Ezt még rácsúcsozzuk. Remélem ráfér. És akkor holnap folytatjuk. De előbb még hazadöcögünk. Egyet az. Az elejében. Igen. Kész vagyunk, fiam, gyere! A szép jó reggelt mindenkinek! Tegnap levágott, napraforgót visszük főnökkel, ott vágkázik elő. Visszük le Bogykára, szárítóba. És akkor, ha minden igaz, akkor ma be tudjuk fejezni az aratást. Ha megérkeztünk Bogykára. Ez a Zsuzsa nénieknek a csodálatos szép telepe. Elindultunk az utolsó 2 hektár lenyeszetűni. Kicsit elment az idő délelőtt ezzel a 2 kocsi leadásával, de hát ez van, most mit csináljunk. Ezt a 2 hektárt már csak lenyomjuk. Erre az autóra meg ráfér. Aztán az idő az velünk van, hála a jó égnek, de holnapra 40 mm-t mond a Sandkrop, igaz? 52. Vagy 52-t? Na hát akkor még többet. Hát itt a 2 napra. Reméljük meg is lesz, mert a földnek nagyon kellene, annyira ki van száradva. Láttam itt, hogy mentünk lefele Bogykára, láttam valaki lazítozott, de hát ilyen muglik jöttek ki, úgyhogy iszonyatosan kell az eső a földnek. Na, addig is nyomjuk. Főnök úr alatta az utolsó 2 hektár napraforgót. Csak azért, hogy ne csak éjszakai aratásról legyen videó. Délutáni aratás, 3-4-2-kor. Itt a vége. Majd Lehet valami rendellenes nyugulvány van az oldalon. nem rendellenes az oda van.
úgy értem, hogy nem szoktál nyitottságával. A valós az. Látom, az is ment ki. Még kukoricát? Várja. Ja, a Csabi, igen, azt mondja, hogy le kell, hogy vágjon valamennyi kukoricát egy táblába, mert azt mondja, ha hétvégére fennhagyja, akkor nem fog maradni. Ja. Mindegy segítik elpusztítani a vadak. Ja. Azt mondja, a 2 kocsit belevágják, Ja. lekonyvázzák. Ja, ő is mondja, hogy hát nagyon kellene az eső, mert porzik minden, mind a Ja. puskapor, olyan száraz. Hát több mint 3/4, csak nem akartam, hogy félrőbb kelljen Ja. visszamászni megint. Ezért nem tettem. Tehát most mindegy, ez már rá fog férni az autóra. Úgy. Ja. Csíkocska.
Húzd egy kicsit előrébb, nem tud lefolyni. Még egy kicsit. Még. Még egy kicsit menni előrébb. Menj előrébb, mert a hátuljáról nem folyt le. Jó, leengedheted. Akkor befejeztük az aratást, vagyis hát saját napraforgó aratásra. Most leállunk a gépekkel és folytatjuk másnak az aratást. Készen lettünk. Levittük az összes szotyit. És akkor most visszajöttünk a kombányért, kicsit letakarítottuk. Befejeztük. Most mondhatnám azt, hogy megyünk haza. De nem, mert megígértem még valakinek egy darab földet le kell vágni, mert hónapra megmondja nagyon sok esőt. De ez már másik téma. Köszönjük, hogy megnézted a videót. Ha akarsz, dobj egy lájkot. Ha akarsz, iratkozz fel, ahogy gondolod.